Sziasztok! Megnézzük, hogy az ex, a volt szerelem, ővele mi a helyzet azok számára, akik még visszavárják, leginkább nekik, akik még esetleg éreznek iránta valamit, de valahogy úgy alakult az élet, hogy külön folytatjátok az utat. Tehát arról a személyről kérdezünk, aki hosszabb vagy rövidebb ideig az életetek része volt, és a szerelmetek volt. Tehát megkérdezzük, hogy mi van vele most. Mi az ő jelenlegi helyzete annak a személynek, aki a néző életében fontos szerepet töltött be valamikor. Lássuk, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi helyzetéről. Hát úgy tűnik, hogy eléggé magába forduló lett. Olyan, minthogyha ő szembenézne a hazugságaival, illetve szembenézve azokkal a függőségeivel, amivel korábban nem akart. És most határozottan azt érzem, hogy ő ezen munkálkodik jelenleg, ami hát mondjuk úgy, hogy nagyon megviseli. Ugyanis itt a betegség és a szomorúság lapjával az jön ki, hogy belebetegszik abba, hogy mit lát. Belebetegszik abba, amikor ránéz magára, és meglátja, hogy ő mit tett. És gyanítom, hogy nem gondolta ő ezt komolyan, hogy bár úgy értem, hogy korábban, hogy ő komolyan ilyen tettei vannak, illetve nem gondolta végig sem annak idején, amikor csinálta, mit csinált, hogy ez valójában micsoda. Csak egyszerűen jött. És most olyan, mintha így mélyen magába nézne, és elkezdeni ezt látni. Elkezdeni látni magát. Úgy gondolom, hogy nem véletlenül, hogy ez jön ki, hiszen a mostani energiák, amik bennünket körülvesznek, nagyon is ebbe az irányba vezetik az embereket, mindenkit, de lehet, hogy őt különösen, tehát ez így egyénektől függ, és ezt így meg lehet nézni, hogy ki az, akinek éppen itt van erre az ideje, vagy éppen eljött ennek az ideje, hogy szembesítse magát vele, és most azt látom, hogy neki pont itt van az ideje arra, hogy ezt meglássa, hogy ő mit tett, kivel, mikor, mit mondott, mit tett, és azt valójában igaz volt-e, nem volt igaz, mit váltott ki azzal, amit ő tett, mi lett az eredménye, a következménye, ezt látja, és ebbe szinte belebetegszik. A végére kijött a kommunikáció lapja, itt a levél lapjával, amiről azt gondolom, hogy szeretné ezt valahogy valakivel megosztani. Nem vagyok benne biztos, hogy van olyan, akivel ezt meg tudja tenni, de úgy érzem, hogy ő szeretne erről beszélni. De akkor most rákérdezek itt a hazugságra, hogy mi az, amit ő... Mit tudhatunk meg még erről a hazugságról? És a betegségre is kérdezek, hogy arról mit tudhatunk meg. Hát a hazugságra, ami kijött, az mutatja, hogy a párkapcsolatán belül, ha veled volt, akkor arra, ha mással van, ha jelenleg van, akkor arra vonatkozóan döbbent rá, hogy
mennyi hazugság is van benne, hogy minden csak felszínes, minden csak úgy van. Tehát csak úgy történik, úgy értem. És egyáltalán nem azt érzékelem itt, hogy ő rossz szándékból például, hogy ő rossz szándékból hazudott. Sokkal inkább lehetséges az, hogy kegyes vagy kedvességből az ember egyszer nem mondja ki az igazat. Nem akarja a másikat bántani, megsérteni. És ezt mielőtt egy nagyon ítélkezne bárki, aki ezt most hallgatja, arra kérlek mindenkit, hogy gondolja végig, hogy hányszor vagyunk úgy, hogy nem akarjuk megbántani a másikat, és nem mondjuk el a teljes igazat. És a következő alkalommal, amikor ez szóba kerül, akkor meg már nagyon ciki bevallani, hogy a múltkor nem mondtam teljesen igazat, és ez az ördögi kör ez így elindul, és onnantól kezdve csak még mélyebbre süllyedünk. Na most valami hasonlót érzékelek én itt az ő részéről, tehát hogy nem azzal volt a baj, hogy ő szándékosan félre akart vezetni valakit, vagy ő szándékosan be akart volna csapni téged, vagy egy másik valakit, hanem egyszerűen nem volt bátorsága ahhoz, hogy, vagy igen, ehhez bátorság kell. Mert én nekem az a véleményem, hogy amikor ilyen kegyes hazugságot csinálunk, akkor nem csak a másiknak nem akarunk rosszat tenni, hanem valójában belőlünk hiányzik az a bátorság, hogy megmondjuk és vállaljuk a tetteinknek, a megmondásunknak a következményét, és egyszerűbb azt mondani, hogy hát miatta nem mondom meg az igazat. És ez bárkivel előfordulhat. Velem, veletek, vele, bárkivel. Úgyhogy és itt a betegségre pedig kijött a gyermek is, az állandóság, és ebből is érzem, hogy ő újra és újra ilyen szituációkba keveredett, és most látja, hogy tulajdonképpen hová vezette őt el ez a hozzáállása, amitől szinte depressziósá válik, hogy de hát ő nem ezt akarta. Nagyon is megértem. Én velem is előfordult már ilyen, úgyhogy nem egy kellemes, de pontosan ez az önismereti útnak a lényege, hogy elkezdünk így szembenézni magunkkal, és úgy látszik, hogy ő ezt teszi. De megnézzük, hogy egyébként akkor ennek a valaha szeretett kedvesnek mind járnak a gondolatai, talán abból kiderül, hogy mire vonatkozik ez a szembenézés, tehát, hogy mi az, amin ő gondolkodik, mind gondolkodik ez az ex. Mi az, amin ő gondolkodik? Mind gondolkodik ő? Hát a múltján. A múlton gondolkodik, lehetséges, és még itt nem rólad van szó, hanem csak úgy általában kérdeztem, hogy lehetséges, hogy éppen a veled kapcsolatos múlton, lehetséges, hogy az egész életén, elmúlt életén gondolkodik, az, hogy milyen lehetőségeket kapott, és ő hogyan nem tudott élni ezekkel a lehetőségekkel, és ezek okoznak benne feldúltságot, időnként elég mély belső konfliktusokat, és arra a megállapításra is jut így a gondolatai által, hogy ez bizony nincs összhangban az ő lelkiismeretével, az ő saját belső életével. Tehát amit lát így a múltjában, hogy mi történt, az nem ő. Az hogyan alakult, tehát hogy ezzel az ellentmondással
találkozik. De akkor rákérdezünk itt a bosszúságra, hogy mit jelent itt ez a bosszúság. Mit jelent itt a bosszúság? Mit tudhatunk meg róla? Erre kérnék szépen. A tolvajra is kérek. És a lelkészre is. Hát megint csak az jött ki, hogy a gondolataiban egy olyan kapcsolaton időzik sokat a gondolata, amiben sok volt a valótlanság. Illetve lehetséges, hogy olyan kapcsolat, vagy aminek következtében, ami elől menekültében ő bizonyos függőségbe menekült, tehát megfutamodott attól, hogy szembenézzen annak a kapcsolatnak a problémáival, vagy magával a kapcsolattal, vagy hogy ő mit csinál valójában, és emiatt ő olyan függőségbe menekült, vagy hazugságba, ami most őt felháborítja, és hát mély belső csatározásra készteti. És azt is mutatják itt a tolvajra, amit kértem, hogy ráébredt arra is, hogy adódott ő neki lehetőség az új kezdetre, új irányra, hogy megváltoztassa az életét, és ő nem volt erre képes. És mint mondtam, hogy közben ő azt élte meg, hogy ez nem én vagyok, hogy ezt én nem így akartam, és ezt mutatják a lapok is itt, amit a lelkészre rákértem, hogy ő tulajdonképpen elveszítette azt a képességét, hogy ő visszaállítsa magában az ént. Tehát, hogy időnként, időről időre mindannyian vagyunk úgy szerintem, hogy időről időre elveszítjük egy picit magunkat, mert túlságosan bele megyünk egy adott élethelyzetbe, de aztán hamar feleszmélünk, és akkor vissza tudunk valahogy rázódni. És itt ebből az jön, hogy ő ráébredt arra gondolati szinten már, hogy ő már nem tudja, hogy mikor veszítette el magát. Tehát olyan régen megtörtént ez a megfelelési kényszer hatására például, hogy nem tudja már, hogy ki az, aki ő valójában, hogy ki az, akit elveszített. Hát, megnézzük akkor, milyen érzések vannak benne. Milyen érzések vannak ebben az emberben? Ebben a valaha szeretett szemében most milyen érzések kavarognak, amit úgy beismer magának, mi körül milyen érzései vannak. Milyen érzései vannak neki? Hát nagyon-nagyon az első, tehát a jelenlegi szituációjára hajaz ez az egész, talán egy lap különbség van. Nagyon-nagyon rosszul érinti azt, amivel most szembe találja magát. Itt most úgy jött ki, hogy
a magányt, a magába fordulást, a mélyen a lelkébe. Tehát, hogy ő most tényleg azt éli meg, hogy mélyen a lelkébe belenéz, és annak ellenére, hogy ez nagyon-nagyon rosszul érinti, és megpróbál azért ebből kihúzódni, tehát, hogy az elme védekezési mechanizmusához hozzátartozik, hogy a kellemetlen szituációkat igyekszik elkerülni. Na most ez az ellenség itt ebben a helyzetben nekem azt mondja, hogy ő ezt csinálja, hogy időnként hajlandó magába nézni, hajlandó elmerülni, hajlandó bevallani azt, hogy mit tett, és máskor pedig felülkerekedik az elméje, és azt mondja, hogy dehogy is nem foglalkozok én ilyennel, hagyjanak engem békén, mert ez túl fájdalmas az elmének. És igen, az önismereti út az nem mindig kellemes, de pont ezért, hogy onnantól kezdve aztán, amikor már letisztáztuk magunkban, hogy mi volt az, amit esetleg másképp csináltuk volna, az jobb lett volna, vagy rosszul gondoltuk, vagy a másiknak esetleg fájdalmat okoztunk, akkor utána tudunk egy kicsit felszabadulni, és ő ezt úgy csinálja, úgy látom, hogy adagolva, tehát amit elbír az ő érzéseiben. De akkor rákérdezek, hogy mit jelent itt az ellenség. Az ellenség, mit jelent az ellenség? És az özvegyembert is kérném szépen. Arra is kérek. Mit kell lezárnia? Lelkészre is kérek. Hát igen, különösen lehetséges az, hogy különösen azért is fél magával szembenézni, illetve fél időnként magába merülni, mert ott van egy számára fontos személy, a szívkirálynő vagy a szerelmes nővel jelölt személy, akivel nem biztos, hogy igazságosan bánt, és ez őt félelemmel tölti el, hogy vele kapcsolatosan például mit talál magában. Bár itt, ahogy mutatják a lapok, ugye azt mondtam, hogy magában nézés, ez hát tulajdonképpen megöli benne azt az éljünk a mának, és nem számít, hogy mi történik egyébként, tehát ezt a hozzáállást öli meg benne, amit magában talál a mélyben. Ugyanakkor pedig itt a lelkészre, amit kértem, azok pedig azt mutatják, hogy ő bármit talál, ragaszkodik a múlthoz. Tehát ragaszkodik azokhoz a dolgokhoz, amit nevezhetünk komfortzónának is, nevezhetünk családi mintáknak is, örökölt mintáknak is. Tehát egyenlőre még ő szembenéz, de még nem lépett tovább. Tehát még csak ott tart, jelenleg az érzéseiben, még nem fáj neki, úgy látszik annyira, hogy feladja ezeket a dolgokat, hanem egyenlőre csak látja. Látja őket, hogy mi történik, érzi, és nem túl kellemes érzéssel érzi. Na, viszont itt megjelent a szerelmes nő, és megkérdezzük akkor azt, hogy te vagy esetleg ez a szeretett nő, vagy valaki más. Szóval veled kapcsolatosan, a nézővel kapcsolatosan ez az ex, ez a valaha szeretett személy mit gondol veled kapcsolatosan? És bár a férfi személy jelölt raktam ki, kérlek,
helyettesíts be úgy, ahogyan az számodra megfelelő. Szóval az a kérdés, hogy a szeretett személy, a valaha szeretett személy, ő most hogy gondolkodik rólad, mit gondol rólad a nézőre? Kérdezek rá, hogy mit gondol ő most rólad? Mi az, amit ő Hát nagyon úgy tűnik, hogy ő úgy gondolja, hogy nagyon szenvedélyes beszélgetéseitek is tudtak lenni, vagy a kommunikációtok, ami lehet SMS üzenetektől, SMS-ektől, messenger üzenetek, szóval bármilyen írásos kommunikáció is. Tehát, hogy azok nagyon tüzesek, szenvedélyesek is voltak. Nagyon értékesnek tart téged, vagy úgy gondol rád, ami vége lett. És nem maradt helyette semmi, illetve ami maradt benne, az ő neki nagyon kevés. Szóval veled kapcsolatosan ilyen hiányérzet van benne, mert nagyon-nagyon jó volt, és aztán vége lett, és a kevés valami maradt, de lássuk akkor, hogy mit jelent itt a szerencsétlenség. Mit tudhatunk meg erről? És a halálra is kérnék szépen, a halálra kérek most. És a kevés pénzre is. Hát olyan, minthogyha ő, mint mondtam, nagyon szenvedélyes lehetett köztetek a kommunikáció, vagy te is egy nagyon szenvedélyes személy lehetsz, és olyan, minthogyha te vagy ő, valamelyik őtök egy biztonságosabb életet, vagy egy másik jellegű életet választott volna, és oda vonult vissza. Azt mutatják itt, ami a halálra kijött, hogy nem nagyon van köztetek már találkozás, sem, meg is szűnt, és ugyanakkor azzal, hogy megszűnt, ezzel ő úgy érzi, hogy valami értékeset, valami nagyon fontosat veszített el az életéből, és ami megmaradt utána, az egy nagyon kevés életöröm, kevés élvezete az életnek, kevésbé élvezi, olyan langyos víz maradt. Tehát, hogy történnek vele a dolgok, esetleg mehet, találkozhat ismerősökkel, barátokkal, de az nem nyújtja számára már ugyanazt az örömet, azt az élvezetet, mint amit korábban megtapasztalt, tehát egy ilyen átlagos, vagy általános fásultság lépett, apátia, mondjuk így lépett az életébe. Azzal, hogy te már nem vagy a része az életének. Megnézzük, hogy egyébként mit érez irántad. Mit érez egyébként irántad ez a szeretett személy, vagy valaha szeretett személy? Mit érez irántad? Érez-e még egyáltalán? Tehát ez a valaha szeretett személy, mit érez a kérdező a néző iránt? Erre kérek most, hogy mit érez. Milyen érzései vannak veled kapcsolatban?
Hát, minden esetre ő még mindig úgy gondolja, hogy te egy kincs vagy. Az ő számára mindenképpen elképzelhető, hogy idősebb vagy tőle, de gondolkodásban mindenképpen érettebbnek gondol téged, egy megfontoltnak, egy olyan valakinek, aki támogat és támaszt nyújt az ő számára, és reménykedik. Mindjárt megkérdezzük, hogy mi az, amiben reménykedik, mert ezen túl, hogy reménykedik, ezen túl még elég szenvedélyesen is tud rád, vagy gondol rád, de érzékeli ennek a szenvedélynek a hiányát is. Tehát amikor rád gondol, újra felgyúl benne ez a tűz, ez a láng, ez a szenvedély, de hát azt is tapasztalja, hogy havába holt érzések ezek. Na és akkor a reményre kérdezünk, hogy miben reménykedik ez a személy veled kapcsolatban. Mi az, amiben reménykedik veled kapcsolatban? És mit jelent a veszteség? A veszteség. Hát abban reménykedik, hogy találkoztok még. Abban reménykedik, hogy a sors, az élet, az égiek, akiben hisz, vagy te hiszel, az még ad számotokra lehetőséget, és találkoztok még. Nem egészen, nem biztos, hogy olyan találkozásra gondol, hogy holtomiglan, holtodiglan, de minden esetre vágyakozással telik az ő gondolata, a veled kapcsolatos gondolata, és itt a veszteségnél már jó ideje, tehát lehetséges, hogy azóta, amióta már nem vagytok együtt, már azóta is folyamatosan érzi ezt a hiányodat, érzi ezt, hogy ez az akadály, ami köztetek van, a kommunikációnak is akadálya, de egyébként, hogy ez számára milyen problémákat hoz, és ez mindig veszteségként, hiányként, negatívumként éli meg az életében. Hát megnézzük akkor azt, hogy mire számíthatsz vele kapcsolatosan, akar-e ő tőled valamit, fog-e ő tőled, vagy hozzád kapcsolódni a következő 1-2 hétben, akar-e veled bármit csinálni, kommunikálni, találkozni. Szóval az a kérdésünk, hogy ez az ex a néző felé a következő 1-2 hétben fog-e, vagy ha igen, akkor mit fog tenni, vagyis mit várhat a néző tőle a következő 1-2 hétben. Mi az, amit ő várhat ezzel a régi szerelemtől? Mi az, amit a néző a következő 1-2 hétben várhat a régi szerelemtől? Hát úgy tűnik, hogy reménykedést. Reménykedik abban, hogy újraindulhat köztetek a kommunikáció, a beszélgetés, hogy tudtok, vagy másképp, ha jelenleg is beszéltek, akkor egy másfajta minőségben, egy másfajta hangnemben tudtok majd egymással beszélni. Na ugyanakkor fél is attól, hogy neked más valaki van,
és akkor ez őt hátráltatni fogja mindenképpen. Szóval egyenlőre konkrét tettekről nem beszélnek a lapok, csak inkább arról, hogy ő mit fog veled kapcsolatosan gondolni, érezni, de akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt a féltékenység, mi az, amitől ő fél veled kapcsolatosan. Fél attól, hogy nem tud veled beszélni, mert például, ha neked van már valakid, akkor te nem állsz szóba vele, de az is lehetséges, hogy ahol ő van, ott lesznek olyan akadályok, amelyek ezt a kommunikációt megakadályozzák köztetek, tehát az ő életében lehetséges például olyan szituáció, hogy ő nem fog tudni veled beszélni, és lehet, hogy erre irányul a félelme egyes esetekben. És a gyermekre is kérnék szépen, hogy mit tudhatok meg ezzel kapcsolatban a gyermekre. Hát ő veled kapcsolatosan a vállásotokkal ezen gondolkodik, hogy elváltatok, vagy különváltak az útjaitok, és ez, hogy őt mennyire lebetegíti tulajdonképpen. Tehát betegé teszi maga a gondolat, hogy ti külön vagytok, hogy nem beszéltek, hogy beszélni, hogy jó lenne, ha újra kezdenétek, de úgy látom, hogy ő egyelőre nem indul be ez a következő 1-2 hetes periódusban. Nem fog érte konkrétan tenni semmit sem, de mint láttuk, ő most nagyon belső munkában van, és valószínűleg tartom, hogy ahhoz, hogy ezt a bátor lépést, ami a hozzád való közeledésre szükség lenne, ezt ő még nem kész megtenni, ahhoz egy még mélyebbre merülésre van szükség, még jobban fel kellene ismerni azt, hogy ő mikor mit rontott el, mit hibázott veled kapcsolatban, az életével kapcsolatban, és ha már ezt feltárta, akkor utána tud változtatni. Tulajdonképpen minden élethelyzetnek ez a rendszere, tehát mindennen csak úgy tudunk változtatni, ha megismerjük, hogy hogyan működik, megismerjük, mi történik, és miután keresztbe hosszába ismerjük, akkor utána tudunk egy új úton elindulni, egy új irányt venni, és ez minden szituációra ez érvényes, mert ha nincs meg mögötte az ismeret, akkor ugyanazt a kört indítjuk el, karmikus kört, mókuskeréknek nevezett kört, vagy bárminek nevezem, ugyanazt indítjuk el, hogyha nincs meg a háttér feltárása. És most nála ez zajlik, ennél a szeretett személynél. Én viszont köszönöm, hogyha itt voltatok és megnéztétek, és remélem, hogy azért, ha más nem, akkor a szituáció megértését talán segítették ezek a lapok. Nagyon jó. Nagyon jó ez a kameraállást, jól látjátok, csak én nem mindig találom el, meg érem el, és ezért nem tudom úgy kirakni. Szóval azért remélem, hogy számotokra tartalmazott hasznos információkat. Köszönöm, hogyha lájkolsz, ha nem vagy még feliratkozva, és akkor feliratkozol. Ha egyénit szeretnél azt, hogy nézzük meg, hogy a ti konkrét esetetekben mi van, akkor az elérhetőségen keres, légy szíves ott az e-mailben, és mindannyiótoknak minden jót kívánok, sziasztok!